Jó reggelt kívánunk mindenkinek! Jó reggelt kívánunk önöknek! Gyorsan bele is csapunk, mert ugye abban maradtunk kollégáinkkal, miután nagyon sok embert fogunk kapcsolni ezen a napon az Amerikai Egyesült Államokban zajló elnökválasztás miatt. Gyorsan elmondjuk, hogy kikkel várjuk ma önöket itt a stúdióban. Először itt lesz velünk Lakatos Júlia, a Méltányosság külpolitikai igazgatója, és Kaló Máté, Amerika szakértő, mind a ketten szinte alvás nélkül követik, hasonlóan hozzánk, és gondolom önök közül is sokan vannak ezzel így a választások. No, és hogy a pontos információkat is megtudjuk természetesen azon túl, amit ugye ilyenkor az interneten az ember lát, vagy a televíziókban lát, kapcsoljuk majd az Egyesült Államokból ugye a kollégánkat, Novák Andrist, aztán ugye Hawaiion tartózkodik Wistrutko kollégánk, de kapcsoljuk majd Atlantából Vizin Balást, és Los Angelesből pedig Balogh Klaudiát. És itt van velünk folyamatosan Morvai Péter külpolitikai újságírón kollégánk, akit rögtön kapcsolunk is? Így van, kapcsoljuk is. Nem sokára. Először akkor elmondtuk a menüt, Amerika választ, el fogjuk mondani a nagyon fontos változásokat, a magyar miniszterelnök tegnapi bejelentését is, tehát lesz szó magyar hírekről is. Belpolitikáról, Hadházi Ákos is itt lesz nálunk, fogunk beszélni a koronavírusról, természetesen és a védekezésről, rendkívüli jogrend lépett érvénybe ugye tegnap éjfél óta, ez van Magyarországon, és akkor gyorsan Krisztina, azért mondjuk el, mert ugye ezt az elektori szavazatokat szerintem majd el fogjuk magyarázni menet közben a nézőknek, hogy hogyan zajlik az Egyesült Államok az elnökválasztás, de ugye, hogyha jól látom, most hogy gyorsan frissítünk egyet, mondd azért a forrást. CNN-t mondanám, 205, illetve 132, ezt láttam én most. A jelenlegi feldolgozottság mellett még rengeteg szavazatot nem dolgoztak föl, ma el fogjuk mondani, hogy mit jelent az, hogy elektorok, és miért nem a nép választ direktben az Egyesült Államokban. Kezdünk. No, és akkor megérkezett ugye a stúdióba, ahogy már említettük, itt van velünk Lakatos Júlia, kezét csokolom. Jó reggelt kívánunk, köszönjük szépen mindenkinek, hogy elfogadta a meghívásunkat, és Kaló Máté. Jó reggelt. Jó reggelt. Ugye rendhagyó adás ugye többek közt azért is, mert ugye korábban kezdünk, rendhagyó adás azért is, mert ugye az amerikai elnökválasztást, ha nem is élőben követjük, azért percről persze, de sok kapcsolásunk lesz. Hát és ugye abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy ugye zárnak az urnák, az Egyesült Államokban elkezdődött az eredménynek a feldolgozása. Kezdjük azzal, nyilvánvalóan tőletek is ezt kérdezték az elmúlt napokban a legtöbben, hogy mikor fogjuk tudni, hogy ki az Egyesült Államok új elnöke. A tipikus kérdés. Hát egyre inkább úgy tűnik, hogy nem ma reggel nekünk. Szerintem azért ez most el fog húzódni egy pár nap még mindenképpen. Máté, egyetértesz-e azzal, hogy csak pár nap esetleg, például pont azért, mert számos államban az állami szabályozás miatt még el sem kezdték a levélszavazatok összeszámlálását, vagy potenciálisan a górbus eseményekhez hasonlóan az alkotmánybíróságig, a legfelsőbb bíróságig mehet az ügy? Alapvetően még lett volna esélye ennek a pár napnak, de mint láthatjuk az elmúlt órák fejleményeiből, postával kapcsolatos problémák is akadtak, tehát szakemberek az államnak a hatóságaitól bementek konkrétan postaközpontokba, ahol elakadtak levélszavazatok, tehát alapvetően pont az ilyen helyzetek miatt rengeteg peres helyzet fog kialakulni az államokban, amelyek aztán, hogyha nem sikerül dűlőre jutni, szövetségi szintig is eljuthatnak. Mondjuk azt gondolom, hogy a nagy része természetesen, ami jogilag azért egyértelmű, az helyben meg fog oldódni, de nem zárhatjuk ki annak a lehetőségét, hogy ez tovább fog menni szövetségi bíróságokra, az pedig már a heteknek az időtartama. De ne fessük az ördögöt a falra, mert ez lenne a legrosszabb, a hosszan elnyúzódó bizonytalanság, ez Freudi volt. Jó, mindjárt visszatérünk azzal egyébként, hogy a rekordszámú szavazat, ami ugye eddig lezajlott, az jelente valamit, és hogyha ilyen, akkor mondjuk mit, mert ez Magyarországon is sokszor szokták mondani, hogyha nagyon sokan mennek el szavazni, akkor ez valakinek az oldalán ugye nagy segítséget fog nyújtani, ezt is át fogjuk beszélni, de most kapcsoljuk akkor Morvai Péter külpolitikai újságírót. Jó reggelt kívánunk, szia Péter! Jó reggelt, szervusz Krista, szervusz Robi, és köszöntöm a nézőket is. Ahogy itt előbb hallottuk, még az eredményekre várunk. Annyit lehet mindenképpen az eddigiekből leszűrni, hogy az a várakozás, miszerint Joe Biden egy földcsuszamlásszerű győzelmet arat, az úgy tűnik, hogy nem teljesedik be. Mind a két jelöltnek vannak jó hírei a mai reggelről. Biden számára az, hogy Arizonát sikerült
megnyerni egy olyan államot, ami 4 évvel ezelőtt Trumpnak sikerült, viszont van a másik oldalon is Trump számára a első korai jó hír az volt, hogy megnyerte Floridát, ezt most már több televíziós társaság is egyértelműen neki ítélte. A floridai eredményhez hozzásorolják azt, hogy a várakozáson felül szerepelt Trump a latin ajkú, spanyol ajkú szavazóknak a körében. Ez mindenképpen egy olyan fordulatot jelent, ami esetleg más államokban is fontos lehet. Minden esetre azt látjuk, hogy a Fox News-nak az előzetes elektori becslése alapján 223-207 arányban vezet Biden. Itt már több olyan államot is eldöntöttnek vettek, ahol még a szavazásszámlálás javában zajlik, de az előzetes eredmények alapján, mint például a Kaliforniában lehet azt tudni, hogy nagy valószínűséggel a demokrata jelölt fog győzni. Mindenképpen arra lehet számítani, az előbb is hallottuk, hogy az utólag beérkező, vagy utólag megszámolásra kerülő levélszavazatok miatt több államban, több kulcsfontosságú államban az eredményeknek a végleges kihirdetése az késni fog, de az előzetes eredmények alapján tehát az látszik, hogy a verseny a vártnál sokkal szorosabb. Stúdió. Nagyon-nagyon szépen köszönjük, és akkor megyünk is tovább, hiszen Hawaii-ról kapcsoljuk kollégánkat, Vujic Strutkot, jó reggelt kívánunk! Jó estét kívánok! Itt még jó estét. Előző este van, itt még a választások napja van. Sziasztok, jó reggelt kívánok! Hát azt hiszem egyébként, hogy az amerikai belpolitika megalkotta az új fogalmát, nevezetesen a körömrágós államokat, mert például Arizona körömrágós állam lett. Illetve hát Krisztina, te, aki azt hiszem, hogy az amerikai politika történetben tökéletes vagy, hogyan fordítanád le a too close to call, tehát a nem lehet kihirdetni, a nem lehet elmondani, mert annyira közel vannak. Körömrágos. Körömrágos, na ez is körömrágos. Az Egyesült Államokban egyébként, tehát most ezekben a pillanatokban is zajlik a szavazatok összeszámlálás. Én megmondom őszintén, nem gondoltam volna, hogy Hawaii, amely még a nyugati parttól is 3 időzónára helyezkedik el, az itteni 4 elektori szavazat, az gyakorlatilag kulcsfontosságú lehet. Sőt, ugye általában a világon azt szokták mondani, hogy aki ugye visz egy államot, az összes elektort elviszi, mert az Egyesült Államokban nem egyszer fordul elő az, hogy nem az nyeri a választást, aki a legtöbb popular vote-ot, a népi szavazatot kapja. 4 évvel ezelőtt Hillary Clinton több szavazatot kapott, mint Donald Trump, és mégsem ő lett az elnök, mert rossz helyen kapta ezeket a szavazatokat, és több elektor szavazott, illetve több elektort bíztak meg azzal, hogy megválassza az Egyesült Államok elnökét. Még egy dolgot hadd mondjak el, az Egyesült Államok elnökét december közepén választják meg, akkor alakul meg az elektori kollégium, akkor hirdetik az eredményeket. És ami nagyon fontos, legalább ilyen fontos, de a két nagy embernek a párhuzamában, mondjuk úgy, hogy a versenyében háttere lett gyakorlatilag az egésznek. Elsikadt talán nevezetesen, hogy képviselőházi választás is van, tehát 100%-ban lecserélik a képviselőházat is, 35%-ban a szenátust is, és az újonnan megválasztott vagy a maradó elnök számára kulcsfontosságú az, hogy a képviselőház vagy a szenátus például fontos politikai döntésekben támogatja őt. Nagyon szépen köszönjük. Ennyire pontos tudósítás, már aki mondjuk időben ezt tudja tartani, szerintem csak a mi kollégánk Trutkot tudja profi megoldani. Profi az aló a kollega. Persze. Így van, így van. Köszönjük. És akkor egy kicsit a stúdió vendégeket is kapcsoljuk be, akik alig aludtak, vagy lehet, hogy semennyit sem aludtak. Két fontos dolgot mondanék, két fekete öves republikánus megtartotta a helyét. Lindsey Graham Dél-Karolinában pedig nagyon nagy reményeket fűztek ahhoz, hogy... Azt hiszem, hogy a polgárháború vége óta másodszorra fordult volna elő, hogy szenátor legyen fekete jelölt, demokrata jelölt, de nem történt meg. És marad Mitch McConnell, a Kentucky választásokon ugye a szenátus vezetője. Nem akarok még bemenni a részletekbe, most rövid időnk van. Először kérem, hogy reagáljatok arra, amit eddig láttok. Mi jár a fejetekben? Én azt látom, hogy a legrosszabb szenárió vált be az elemzők és a média szempontjából, tehát aki most közvetít, az tényleg hát otthon manikűrözik, és vár, hogy akkor most mi lesz, és ez nem egy kellemes helyzet, ugyanakkor
bizonyos szempontból várható volt. Máté, abból a szempontból azt leszögezhetjük-e, hogy 4 évvel ezelőtt, amikor azt mondták, hogy zárjanak be a közvéleménykutatók, hiszen óriásit tévedtek, ebben nem volt igazuk, nem tévedtek óriásit. Közel hiba határon belül jósolták Hillary Clinton győzelmét, és meg is történt papírforma szerint. Eléggé megtarthatta a papírját a legtöbb közvéleménykutató. Most mi a helyzet? Bezárhatnak-e a közvéleménykutatók, hogyha Trump elnök nyer? Jelen állás szerint még nem, tehát ez a mostani kialakult helyzet, az bár nem vártunk rá, vagy pontosabban reménykedtünk, hogy el fogjuk kerülni, de benne volt alapvetően a lehetséges kimenetelek között. Nyilván az ebben a kérdésben való válaszadásban segít majd az, hogy azok az államok, főleg az ipari államok a nagy tavak vidékén, amelyek a kései levélszavazás összesítés miatt még nem tudnak napokig, vagy akár horribile dictu egy hétig eredményt hirdetni, hogy ott mi lett a végeredmény, azok kapcsán tudunk majd világosan összegzést adni, de úgy látom, hogy a hiba határon belül eddig inkább Trump irányába mozdult el az a mutató, tehát azt lehet mondani, hogy minimálisan már az elmondható azokban az államokban, például Floridában, Észak-Karolinában, Georgiában vagy Texasban, valamennyire felülmérték Joe Bident a közvéleménykutatók, de nem annyi valamennyi túlmutatott volna, vagy jelentősen eltért volna a hiba határtól. Tehát továbbra sem szakmailag elfogadhatatlan mértékben. Ilyen pici trendekről beszélnék jelen pillanatban, mondjuk, hogyha ez következetesen megmaradna az északi államokban is, akkor ott azért már az módszertani kérdéseket fölvetne, de alapvetően nem kell visszaadni a papírjukat a közvéleménykutatók. Én nagyon-nagyon-nagyon szeretném, és elmondom, hogy miért, mert tegnap édesanyámmal beszélgettem például arról, hogy ezek a bizonyos elektori szavazatok mit jelentenek. Igaz. Hogyan zajlik az Egyesült Államokban az elnök választás? Ha lehet dióhéjban egy percben összefoglalni, akkor ezt szerintem mondjuk el a nézőknek, jó? Hogy itt nem csak arról van szó, hogy az állampolgárok egy elnök jelöltre leadják a voksukat. Szerintem a legfontosabb, amit mindenkinek kell tudni, az az, hogy 270 elektor szükséges ahhoz, hogy valaki elnök legyen, és ezt nézi, ez a céldátum, az egész kampány az arról szól, hogy milyen módon lehet az államokból összerakosgatni ezt az elektori szavazatot. Mert hogy minden államban vannak ugye elektorok, az elektoroknak a száma attól is függ, ugye, hogy egy adott állam mennyire állam, ugye mennyire sűrűn lakott, tehát hogy hány fővel rendelkeznek. Valóban, és ugye nem közvetlenül választanak, hanem az elektorokat választják meg, akik aztán leadják a szavazatukat az elnökre, és nem lehet megválasztani. Tehát, hogy nem dönthetnek úgy a legtöbbször az elektorok, hogy ők másra fognak szavazni, mint akit eldöntött a párt. Van tehát ilyen kötelező érvény az ő szavazatukban, hogy ahol, vagy aki a legtöbb szavazatot kapta, az elektoroknak is arra kell akkor szavazniuk majd decemberben. Ugye? Igen. Erre van szó. Közben nézem a CNN-en, egyelőre a CNN azt írja, ugye 270-et mondott Julie, 205-öt írnak Bidennek, és 136-ot egyelőre Trumpnak. Még egyszer térjünk erre ki, csak egy kicsit gyakoroljuk a nézők kedvére, ahogy mondott, hogy mi a jelentősége az elektoroknak szemben a például a 4 évvel ezelőtt 3 millióval nyerő Hillary Clinton veszteségével, tehát elnöki veszítésével kapcsolatban. 205-136, és ez még mindig semmit nem jelent, hiszen van pár olyan állam, ahol elképesztően sok az elektor más államokhoz képest. És nagyon szoros a végeredmény. Tehát már láthatjuk, hogy már egyes helyeken 90% fölötti a szavazat feldolgozottsági arány, de még mindig pár százezes, mondjuk azért sok milliós államokban ez nem egy akkora különbség, de matematikailag még ledolgozható a hátrány mondjuk Joe Bidennek Floridában vagy Észak-Karolinában, de alapvetően azért már sokan ezeket hozzáadják Trumpnak az oszlopához, valószínűleg a korai első szakaszban neki fog nagyobb arányban növekedni a elektor száma. Innen folytatjuk, most elmegyünk egy 5-6 perces reklámra, és utána jövünk vissza, kapcsoljuk majd Atlantából Vizin Balást, illetve Los Angelesből majd Balogh Klaudiát, ti pedig akkor itt maradtok a stúdióban velünk egyelőre. Köszönjük szépen! Köszönjük!